Hölgyeim és uraim, legyenek üdvözölve templomunkban, bárcsak örömtelibb lenne ez a mai alkalom. De fájdalom, ma azért gyűltünk össze, hogy utoljára fejezzük ki tiszteletünket Thomas Fairclough, Richard Mason és Harold Walker, vagy ahogy mi hívtuk őket, Tom, Dick és Harry iránt. 3 derék legény, akiket az egész falu nagyon fog hiányolni. Tom sajnos vak volt, és eme csapást nagy álhatatossággal viselte, kivált, ha figyelembe vesszük, hogy süketség is sújtotta. Csak a beszéd és az éneklés lehetősége adatott meg neki. Zsoltár énekléskor teli tüdőből csatlakozott hozzánk, de mivel vak volt és süket, sosem tudta, melyik Zsoltárt énekeljük éppen, és mi sem tudtuk, hogy ő melyiket. Legyünk őszinték, Tom nem ismert egyetlen Zsoltárt sem, ezért is gondolunk mély hálával Grant ezredesre, aki egy napon Tom tapintás érzékelésére appellálva ököllel adta Tom tudtára. Elég volt. Az élet sötétjében Tomot barátja Dick kalauzolta. Dick kiválóan látott, és boldogan elvezette volna bárhová Tomot, de sajnos Dick is süket volt, így nem hallhatta Tom, merre akar menni. Dick Tomhoz hasonlóan sosem panaszkodott fogyatékosságáról, nem is tehette, mert néma volt. Mivel jól látott, ám nem hallott semmit, nem csoda, hogy Madonnáért rajongott. E 2 barát, akik a külvilág zajából semmit sem hallhattak, abban a szerencsében részeltettek, hogy barátjuk volt Harry. Harry azt is meghallotta, ha egy tű leesett a földre. Igaz, mivel vak volt és néma, megkeresni nem tudta, másokat pedig nem figyelmeztethetett, hogy ne lépjenek rá. Tehát külön-külön súlyos fogyatékosságokkal küzdöttek, de együtt minden érzékelés a birtokukban volt. Együtt dolgoztak a farmon, mint tojás ellenőrök. Dick észrevette a repedéseket, Tom szólt a főnöknek, Harry pedig hallgatta a rádiót. Amint azt mindnyájan tudjuk, békés életük 3 napja véget ért. Dick látta, hogy jön a kombájn, Harry hallotta, hogy jön a kombájn, de egyikük sem tudott felkiáltani. Tomnak, aki fel tudott volna kiáltani, halvány fogalma sem volt róla, hogy mi ment neki. Így a gép sajnos learatta őket. Bízunk benne, hogy a mennyországba jutottak, és ugyanolyan boldogok lesznek, mint bárki más a halhatatlanok seregében, hiszen Dick látni fogja az angyalok karát, Harry hallani fogja az angyalok karát, és Tom, efelől semmi kétség nem lehet, szétordibálja az egészet.